Régóta vártunk rá, és végre megérkezett. A Shadow and Bone Árnyék és Csont című Netflix sorozat. Ha kíváncsiak vagytok rá, hogy mi a véleményünk, akkor tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornán, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártok nálunk először is, ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az új infókkal. És követhettek bennünket Buy Me a Cafén, Instagramon és Twitteren is, ahol egyéb érdekességeket találhatok, többek között cikkeket, és a Buy Me a Cafén pedig támogathatjátok a csatornánkat, hogyha szeretnétek. Kezdjük azzal, hogy nekem már Shadow and Bone túladagolásom van Nóri miatt. Mert annak idején elolvastuk a Grisha trilógiát, Nóri olyan szinten rácuppant, hogy utána elolvasta még egyszer mind a 3 könyvet, aztán a Hatvarjú duológiát is, és most pedig elkezdted a Nikolaj duológiát is. Igen. Na most készült egy Netflix sorozat végre, Leigh Bardugo Grisha verzumának megfilmesítéseként, mégpedig összevonva a Grisha trilógia és a Six of Crows, vagyis a Hatvarjú duológia szereplőit. És úgy döntöttünk, hogy ma nem fogunk erről olyan információkat mondani, amit már egyszer megtettünk, mármint, hogy a szereposztás, kirendezte, kiírta a zenét. Hogyha ezt szeretnétek tudni, akkor az előző videónkban, amit ott fent megláthattok, abban megtaláljátok az összes infót ezzel kapcsolatban, és most csak arra szeretnénk koncentrálni, hogy elmondjuk, milyennek találtuk ezt a sorozatot, a 8 részt. Kezdte Nóri. Hát én lehidaltam. Imádtam. Ennyi volt a mai videón, köszönjük a figyelmet. Tehát neked tetszett? Nagyon, nagyon tetszett. Mondjuk volt benne egy pár kis apróság, ami zavart, de hát az tényleg csak ilyen kis szőrszálhasogatás lett volna. Jó, kezdjük a legelején. Látványilag, 10-es. Szilvi, szerinted látványilag mennyire volt jó a film? 9. 9. Mi az, ami téged zavart, vagy nem tetszett annyira? Vagy egyszerűen csak nem a te stílusod, és nem annyira? Nem az én stílusom. Aha. Nem, Meg már eleve úgy fogadtad, hogy jaj, nem, már megint Shadow and Bone, nem akarok több. Igen. Valószínű, De gondoltam. hogy minden este abból olvas, és nekem már az agyamra megy. és nem is hallgatom. Sejtettem. Amúgy a 16-os besorolású a film, tehát annyira nem is bánjuk, hogy Szilvi nem nézte meg az egészet, úgy belenézegetett, de 16-os besorolású, tehát nem gyerekeknek ajánlott. Keverednek benne fantasy elemek, horror elemekkel is. Tehát vannak olyan részek, amik kimondottan sötétre sikerültek. Igen. De hát... De így volt a könyvben is? Igen. A Hatvarjú története igazából benne sem volt. Legalábbis nem annyira, leszámítva Ninának meg Mátiásnak a történetét, mert teljesen új történet volt Igen. a 3. Mivel az évekkel a Grisha trilógia után játszódik igazából, igen. És ehhez hűen úgy alkották meg ezt az első évadot, hogy a Hatvarjúnak igazából csak előzményeit ismerhettük meg, tehát korai részekre derült fény, amiket a könyvben amúgy vagy nem is említenek, vagy visszaemlékezésként tudunk meg, mint igen. Ahogy Mátiásnak meg Ninának a... Nina vagy Nina? Nina. Nina? Magyarul Nina, vagy nem tudom, hogy érte, de igazából Nina. Tehát magyarul is van olyan név, hogy Nina. Oké. Okay. Nem tudom, hogy most miért Ninának írták, de hát... Mál karakteréhez mit szóltatok? Nekem tetszett. De igen, tetszett. Tehát nekem először kicsit maga a kinézete nem annyira olyan volt, mint amilyennek elképzeltem, de igen. Nagyon jól játszott viszont a színész, és elfogadtam. Én mindenkit elhittem. Elfogadtam. Cass Breckert egy kicsit később, ugye Freddy Cartert egy kicsit később fogadtam el, beletelt egy pár részbe, amíg elhittem, de nagyon jól játszik, a végén meggyőzött. Én az elejétől. Én már attól a pillanattól kezdve, hogy így rácsapta a póker asztalra, vagy nem tudom milyen asztalra, és akkor így fejt a kamera, az nagyon tetszett a az botját? a rész. Igen, az nagyon-nagyon tetszett ez a rész. Jó volt megcsinálni, nagyon látványos volt az egész. Igen. Elejétől kezdve. Bár azt mondják, akik a könyvet nem olvasták, én megnéztem egy néhány hozzászólás neten, ugye voltak youtuberek, akik már 2 héttel hamarabb megkapták a Netflix-től a sorozatot, és alkalmuk volt hamarabb megnézni és hamarabb véleményezni. És volt, akik azt mondták, hogy nekik úgy igazából a 4., 5. résztől indult be. Uh-huh. Ugye ne felejtsük el, hogy ez egy első évad,
aminek a legfontosabb feladata, hogy megalapozza az egész világot, amiben ez az egész történet játszódni fog, és az első 4 rész az körülbelül erről szólt, Igen. hogy a szereplőknek a karakterét bemutassa, hogy megalapozza a világot, hogy megértsük, mivel ez egy elég komoly újdonság ahhoz Igen. képest, amikhez mi hozzá vagyunk szokva. Ez a Grisha világ. Másképp működnek a dolgok, és szükség volt azért az első 4 részre, hogyha egy olyan valaki, akinek ez az egész még friss, belecsöppen, akkor megérthesse, hogy miről is szól. Igen. Én ezért is voltam egy kicsit szkeptikus, hogy csak 8 részt akartak csinálni, vagy 8 részt csináltak belőle, nem pedig többet. Meg volt egyszer ez az érzésem, hogy egy kicsit gyorsan megy a történet, de hát nem most. Nekem nem volt ilyen érzésem, szerintem optimális volt a sebessége, mert azért nagyon el sem nyújthatták volna, és végül is ha azt veszed, hogy 8 részbe, tehát 8x50 percbe durván, egy könyvet dolgoztak fel, mert a Grisha trilógiának az első kötetét dolgozták fel történetileg, hozzátéve a 6 varjúból még a 3 Igen. a 3 varjút, meg Ninát és Matthiast. Úgyhogy ugye Vailen, a 6. varjú, az még nem is volt benne, ő vele majd később fogunk találkozni. De az érthető is, mert azzal a könyv elején találkoztak egyáltalán. Igen. Nagyon-nagyon tetszett, ahogy bemutatták az Éjúrnak egy kicsit a múltját. Igen, az nekem is nagyon tetszett. Tehát a könyvben nem volt ilyen részletesen benne, hogy teremtette meg a zónát például. Igen. Itt konkrétan benne volt, hogy mi történt akkor, amikor megteremtette a zónát. Tehát nyilván ezt a részt nem láttad, ez a rész nem is neked való volt, tehát ez semmi gond, hogy nem láttad. Ezt nem is mondanánk el, mert ez egy kicsit spoileres. Igen. Tehát a spoilerezést azt egyelőre hagyjuk. Legyen ez inkább egy ilyen kedvcsináló videó, hogy mindazok, akik még nem látták, azok kedvet kapjanak hozzá, és ne legyen az, hogy bármilyen poént is lelövünk. Igen. Mikor kijött, ugye 23-án jelent meg, akkor Amerikában volt egy ilyen livestream, ami ottan még 22-én volt, de itt nálunk már 23-án reggel 1 órakor, és nem bírtam kívánni, hogyha meg kellett nézni, mikor elkezdődött a livestream, és ott mutatták belőle a sorozatból, az első részből egy ilyen 10 perces kis klippet, és már ottan eldobtam az agyamat, hogy mennyire nagyon tetszett. Azért voltál fent? Igen. És akkor, mikor megjött aztán az egész sorozat, akkor mikor elkezdtem nézni, akkor így néztem. Tehát annyira tetszett? Nagyon tetszett. Nekem nagyon tetszett. Én mindig, amikor ilyen fantasy világokról beszélünk, akkor a Trónok harca meg a Witcher az, ami legjobban az eszembe jut, és a Witcher az inkább sajnos ilyen negatív példaként hozható fel, mert ott nagyon sok mindent elrontottak az első évadban. Tehát ott nagyon sok botladozás volt. Viszont meg kell mondjam, hogy nekem a Trónok harca első évada sem tetszett először. Tehát én elkezdtem nézni a Trónok harcát legelőször, és azt hiszem, hogy 2 részt megnéztem belőle, és aztán azt mondtam, hogy ez nekem nem tetszik. Aztán, amikor megint nekiálltam, és hagytam, hogy egy kicsit hasson az egész, akkor egy hét alatt megnézted az összes. Akkor utána megnéztem az egészet, mert annyira beszippantott. Mert nagyon-nagyon jó volt megcsinálva, csak egy picit lassabban indult be. Ez igaz. Igen. Amit észrevettem, hogy itt például a különböző helyszínek borzasztóan aprólékosan, nagyon-nagyon jól kidolgozottak voltak, és ugye a Witchernél ott sajnos az volt, hogy voltak helyszínek, amik jobban kidolgozottak voltak, amik nem volt annyira az egész film olyan egységes. Kicsit úgy látszott, hogy volt, amire több idő volt, vagy több pénz volt. Itt meg valahogy nagyon úgy tűnt, hogy a Netflix nagyon-nagyon sok pénzt belenyomott ebbe a sorozatba, mert a lehető legapróbb részletekig kidolgozott dolgok voltak, ráadásul ugye már itt az első évadban nagyon sok helyszín volt. Igen. Láttuk Fjerdát is. Igen, Fjerdában voltak, de főleg, tehát ott voltak ugye Ketterdamban is ott voltak, ugye a Varjúklubban. Igen. Meg ugye az utcákon, hogy kicsit látszott, ez nagyon-nagyon... Ami nagyon-nagyon zsúfolt, tehát ott tényleg rengeteg díszlet kellett. Igen, de ez pont hozta az érzést, hogy az a túl zsúfolt, ilyen Ketterdam, ahol kazinó minden helyen, meg ilyenek. Nagyon-nagyon... Ez ugye a 19. századi Amsterdam akart lenni. Igen, meg Ketterdam. Arról mintázta Bardugo. Igen. Szerintem nagyon jól sikerült a megfilmesítés. Ami nekem viszont nagyon-nagyon tetszett, ugye Magyarországon forgatták a sorozatot, és az egy-egy klipben látszódott is ez a tipikus magyar építmények nagyon magány volt. Mikor Mál visszatér a seregbe, igen, miután Fjerdában voltak,
ott az a helyszín, Tehát miután meg... Igen. az a helyszín, az például ott a háttérben látszott egy ilyen, nem tudom. Majdnem elmondtam valamit, ami spoiler lett volna, azért hallgattam el. Ezért mondtam én is így. És ott is ugye látszott ott a háttérben egy ilyen épület, nem tudom, egy templom lett volna, vagy valami olyasmi, ami nekem úgy rögtön beugrott, hogy amikor Magyarországon voltunk, akkor pont olyan épületek voltak ottan, és nagyon tetszett. Szilvi, mi az, ami neked nem annyira tetszett benne? Tehát úgy elkezdted nézni, úgy az első 2-3 részét megnézted, igaz? 4. 4-et. Tehát mi volt az, ami neked nem annyira jött be? Nekem az EU nem tetszett annyira. Ben Barnes nem annyira jött be? Nem így képzelted el? Hanem? Milyennek? Inkább fekete hajúnak, és... Hát fekete hajában milyen kék? Barna. Lehet csak sötét barna, most így nem. Hát mind neked. Hát az enyém nem fekete. Én más stílusokat szeretek, nem Csak ilyen azért, mert már sweet. túladagoltam. Egy azért is, a másik meg azért, mert nem annyira szeretem az ilyen politikai dolgokat. Tehát túl sok volt benne a politika meg a háború. Igen. De mi volt az, ami tetszett benne? Volt-e valami, ami tetszett benne? Kecske. A kecske. Itt aztán úgy hívták, hogy Milo, nem? Milo. Ja, ez a kecske. Nem fogom kidobni a kecskét. Milo nagyon aranyos volt szerintem is. Jaspernek az új kis barátja. Nektek ki volt a kedvencetek? Nekem Jasper volt. Szeretted már a könyvbe is? Igen. Tehát én a könyvben nagyon bírtam Jaspert. Én nem voltam benne annyira 100%-osan biztos, hogy én ezt a Jaspert szeretem annyira, mint a könyvbéli Jaspert, de bírtam őt is, igen. Jól hozta a csávó szerintem. Nekem a könyvbéli Jasper egy icipicit jobban tetszik. Egy icipicit. Ott több ízét is kapott, több ilyen magánybeszólást is kapott. Egy kicsit ott komolyabb volt talán. Komolyabban lehetett venni. Én Cast nagyon bírtam, meg a Z-urat, mert az amúgy is a két kedvencem, de nekem Bagra is nagyon tetszett. Bagra meg Zsenya. Nőinek az a... Na nekem Zsenya, érdekes módon nekem Zsenya nem jött be egyáltalán. Tényleg? Nekem Tehát én így, ahogy ránéztem, én azt mondtam, hogy ez? Szerintem jó lett. Nem, nekem nem. Nekem abszolút nem tetszett a karakter, akit választottak Melyik? hozzá. Zsenya. Zsenya. De melyik? A piros Hát hajú. az a Szabó, aki azzal foglalkozik, tudom. hogy szépé varázsolja a nőket. Viszont Ben Barnes-t nagyon bírtam. Nagyon. Ben Barnes szerintem nagyon jól hozta az éurat. Nagyon. És Archie Renaud. Ő is. Vele is úgy voltam, hogy őt is nagyon-nagyon bírtam. Nagyon, igen, nagyon hihetőek voltak. Tehát ők ketten valahogy nagyon vitték. Nem azt mondom, mert az Alinát játszó színésznő, hogy hívták? Jessie Mailey. Jessie Mailey, ő is nagyon jó volt. Igen. Csak én valahogy őt nem pont így képzeltem, és Hát nem így van leírva nekem a egy könyvben. kicsit, igen, itt most így félvér, tehát Igen. félig suhani. Félig Sue, igen. Félig Rafkai. Az anyukája a Sue volt. Aha. Nem igazán voltak barátaimálon kívül, nem igazán volt az az ember, aki így barátkozik, és mikor aztán oda került a kispalotába, akkor ott is egy csomóan így lenézték meg, hogy mert nem tudta használni az erejét úgy rendesen, és akkor itt a sorozatban pedig, hogy hozzátették ezt, hogy félvér, mert hogy úgy nézett ki, mint az ellenség. Ugye, mert Rafka meg Suhan háborúban voltak egymással. Értékelésünk. Szilvi, hanyast adsz rá? 9-es. Ez egész jó. Nóri? 10-es, hát ez kérdés. Én sem tudok kisebbet adni, mint 10-es, mert nem tudok mibe belekötni. Nekem nagyon tetszett. Nekem is. Nekem nagyon tetszett. Szilvi, te elmondtad, hogy miért, tehát hogy neked nem annyira ez a zsánered, ezt abszolút elfogadjuk. És azon kívül így stílusen belül szerintem nagyon magasra tette a lécet. Igen, Ne felejtsük el, hogy ez még csak az első évad. igen. Tehát ez még csak az indulás. Említettük is, hogy már leszerződtek a második évadra, és hát akkor a hype volt az egész sorozat megjelenés körül, hogy szerintem, és annyira pozitívak a kritikák eddig, amiket kapott, hogy nincs miért ne legyenek következő évadok. Pontosan. Nem csak egy, hanem több is, mert szerintem nagyon, de nagyon jó. Szerintem akár 5 is lehet, mivel hogy az első 3 ugye a Grisha trilógia, és én el tudom képzelni, hogy utána a hatvarjú története folytatódik a könyvek szerint. Igen. Én el tudom képzelni. Meg akár még a Nikolaj duológiát is utána tehetik a végére. Hogyha Arra nagyon nagyon sikeres kíváncsi lesz, vagyok. tehát akár 7 évad is elképzelhető belőle. Igen. Arra nagyon kíváncsi vagyok, hogy Nikolajnak kit fognak választani. Na erre én is. Nagyon Igen. kíváncsi vagyok. Erre én is, mert az egy kulcs szereplő, az tényleg egy kulcs szereplő, Tudod és a kit? következő évadban már benne kell legyen. Igen. Tudod, kit akarnak, hogy Nikolaj játsza? Kit?
Hogy hívják? Thomas Brody Sangster. Thomas Brody Sangster. Aki a Maze Runnerben Newtot játszotta. Igen. És a vezércselben is játszott, igaz. Mondjuk nem tudom, valahogy nem nagyon tudnám elképzelni őt, mint Nikolaj, mert Én ő sem. ugye elég kis véznak, és Nem, szerintem sem. mert Nikolaj azért nem egy nem egy olyan. Na figyelj, máskülönben akkor erre kigyúrhatja magát épp egy kicsit. Tehát, hogyha edz egy kicsit, Hát akkor, hús akkor és bőr. csont és bőr. Igen. Ha hús és bőr lenne, akkor olyan lenne, mint egy gumicsirke. Csont és bőr, azt akartam mondani. Így- így Ez egy ilyen összecsukodna. kis szábél. Mint egy puding. Nem tudom azon mit lehet kijóni, de hát nem tudom. Ne bántsad, mert nagyon jó színész. Jó színész, ezt nem mondtam, ezt olvasom, hogy nem jó színész, tehát hozhatná, ez semmiképp. Nagyon jó színész, én tudom, hogy képes lenne rá. Tehát a Mindenképpen. karakter megformálására abszolút képes lenne. Hogy a testi adottságai... Nem mondom azt, hogy a testi adottságai annyira hiányoznak. Most tényleg csak Hát egy kicsit gyúrnia kéne hozzá, hogy egy kicsit legyen úgy higgyet róla el az ember, hogy nem csak bennül és sakkozik, mert a vezércselbe például ott tökéletesen passzolt. Igen. Ott tökéletesen illett. A Maze Runnerben hát ott meg még, azért még elég fiatal volt. Tehát ott az megint más tészta volt. Más tészta. Más tészta, ez Maze Runner tészta volt. Siratókrémmel. Ja. Fúj. Fú. Jaj. Jó, hát akkor szerintem ennyi volt mára. Reméljük, hogy meghoztuk a kedveteket a Shadow and Bone sorozathoz. És ha megnéztétek, mondjátok el, hogy nektek mi volt a véleményetek. Mivel ugye már van magyar szinkronja is. És hogy mit tetszett a legjobban? Igen. Ha meg most játszok itt először, akkor nyugodtan be lehet köszönni egy hello-val a komment szekcióban. És ne felejtsetek el akár feliratkozni is. És lájkolni. És lájkolni is. Igen. Találkozhatok velünk legközelebb is, ugyanitt a Two Generations csatornáján egy újabb videóval. Addig is üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!